Fogalmam sincs. Mi ez? Wreck your boss. Aha, üst ki a főnököd. Hát, ha jól emlékszem, nem volt olyan sok főnököm, hogy én ezt megmondjam, hogy megtenném. Aki volt, azokat bírtam. Aha, választhatunk. Na mivel basszuk agyon? Tűzőgép. Az kellőképpen szadista. Anyád! A végtisztességet megadta neki. És milyen vidáman melózik tovább. Ki vagy te? Takarító. Na még egyszer. Na, virágot akarom megetetni vele. Miért nem? Akkor kap egy kis memóriát. Jó. Gamer PC, az oda basz. És teljes lelki megtisztulás. Jó, akkor te beképzelt állat. Nem látom, mit csinál vele. Úgy tedd vissza, az még kell egy kis lalozáshoz. Ne baszd szét a monitort! iPod elő, aztán csá. Kos, belefolytanak a víztartályba. Hozd ide! Légy mondd, hogy belefolytja. Ez kicsit keményebb, mint amire gondoltam. Jó, Johnny, engedd el. Már vége. Azt a kurva, hogy emlik a bér. Hát ez brutálisan minden Splatterhouse. Nem is kéne már más ez a játék alá, csak egy kis dőzturbed vagy akármi. Kis rockzene. Kos, kapsz egy üveg vizet. Jobban vagy? Jobban vagy? Többet nem szabad ez a zsajommal rohadék. Megnyugtató muzsika. Azt mondja, itt pedig basszuk szét az exünket. Hát erről már inkább eszembe jutnak emlékek. Na. Nincsen plüss, maci. Egy plüssemet tette tönkre az egyik. Segász, kapsz valami cuki kis ajándékot. Hey. Nem volt szó róla, hogy engem basznak szét? Hello! A pofám leszakad. Jó, akkor. De hát... Fúj! Fúj! Bazd meg! Szülinapos! Gorilla? Hát... Szerintem ez hasba fogja szúrni a fején lévő szádát. Most nem én halok meg? Hopszika. Na hát ez... Így már sokkal jobb ez a felállás. Na nehogy már még kap is valamit. Beleim vágja itt el a kártyát. Te szemét, szuka. Jól van, egyetlen kapsz egy kis bombont. Már akartam mondani, hogy nem elég durva, de... Ez mi? Fúj! Ember! Bazd meg, bírja naptával? Azt a...
kell összejönni, nem jó? Na azért. Úgy. Hagyd neki! Gyerünk, tapost! Hát... ezek annyira csodás alkotások. Ez micsoda? Ez egy tégla. És egy vakolókanál. Figyeld a szakmunkás állatot! Mi van, nyári gyagszi? Baszd ki a szemét! Azt a Jaj, ez egy erődös épület. Na. Ez a játék azt hiszem, hogy a tanárokat kell szétvágni benne. Hát kíváncsi vagyok. Ó, csak tökéletes játékok. Vigyázzat! Kicsik számára nem való. Igen. Ez igen. Ezt már szeretem, az ilyen kezdést. Fú, basszus, de utáltam, amikor behívott az igazgató. Akkor most visszaadjuk neki. Kapd fel azt a széket, öcsém. Basszál neki egy... ennek már nem kell menni fogászatra. Aha! Nyilván egy hullának nem kell fogászat. Azt a hát ez nagyon beteges. Na, most mivel? Csigel van? Nem. Konnektor. Na, kivégzést látunk. Úgyis be van tiltva nálunk, úgyhogy... adj neki, fiam. Nem már, azt hittem, hogy agyon csapod valamivel. Persze a 220-ra gondoltam, nem arra, hogy megfojtad, te állat. Na se gáz, úgyis jó lesz. Meghalt, nem? Le. Hiszem, hogy az olló szúrja a szemünket, ugye? Hát csak a nyakkendő. Az már nem. Azt hiszem, hogy nagyon a táblarajz, amire mindig is vágytam. Na jó, még egyet. Tűzőgépet? Nem, mert az már klisének számít nálunk, úgyhogy nem. Na, mi van a tatyónkban? Jaj, de kedves ajándékot kap. Ó, egyem meg a szívit. Te kis cuki. Mi az a vizsítás? Jó, mit csinálsz a pumpával? Ja, hogy az valami rovar írtó. Mérgezés, ez már... ezt Kalambó is kitalálja 2 perc alatt, hogy ez volt az utána. Na, öcsém, most leírtad magad.